Ez itt a TikTok. Játszi. Loli vagyok. Én meg Hanna. Én meg Kriszti. És mi most pomázon vagyunk. Igaz? Bizony. És itt van a játszótér, mint látjátok. Ott van valamerre ottan, hogyha látjátok. Ottan. Igen. És itt van a rossz kút. A híres rossz kút. Igen. És fú, már ennyi az idő. Én nekem mennem kell sajnos. De ti addig még forgathatok. Oké. Csövi. Hello. Csövi. Hello. Hello. Szia. Csövi. Hello. Szia. Jól van. Gyere, Kriszti, akkor menjünk a játszónak. Szia, Loli. Hello. Akkor. Most hívlak. De te is hívhatsz nyugodtan. Állj már le! Hébe, hóba. Na. Na, szeretném, hogyha tudnátok, hogy lehet, hogy most fogunk hülyeségeket csinálni most itt a játszín. Ti ezt ne próbáljátok ki. Oké? Oké? Tudom, hogy tudjátok azt, amit tudni akarok, ugye tudod? Igen. Ő itt Hanna. Én meg Kriszti. Hozzáfűzni való? Nincs. Én meg nem játszolok. Jó, van, már mindig csak magaddal törőd. No. Betegesen mondd el, amikor oda fingottál. Nem én fingottam oda. Az a Loli volt, eskü. Egyébként fogadok, hogy a Hanna fingott. Hozzáfűzni való. Én meg azt mondom, hogy a Loli. Szegény mosában nagyon ki Igaz. van a beleivel is. Ja, egyfolytában öreget. Na, hagyjuk a belgázait. Inkább térjünk vissza a játszra. Gyertek fel, gyertek. Én meg te játszi. Most Hanna fog ezzel lecsúszni. Nézzétek, milyen hosszú. Most én jövök. Most én jövök, hát. Mindegy. Oké. Én sokkal jobban tudok mászni. Azt majd meglátjuk. Várjatok, figyelj. Ennyit arról, hogy sokkal jobban tudna Igen, csak rosszul kezdtem, várjatok. Biztos csak az lesz tényleg a probléma. Na, ez figyelj.